A texasi kukorica recept egyébként a húsok pácolására való, de mivel azt jelenti bedörzsölni, én most bedörzsölöm a kukoricába, illetve abba a masszába, amit most állítok össze. 400 g liszt, egy evőkanál texasi rub, 4 darab tojás, cisó, és annyi víz, hogy egy lágy masszát kapjunk. Körülbelül fél liter. Ezekkel a rabokkal nem csak húsokat lehet pácolni, de szószok, mártások ízesítéseire is kiválóan alkalmas. A szósz kész, jöhet a kukorica. A lényeg, hogy valamivel bele tudjuk majd mártani a szószba. Erre a legegyszerűbb 2 kis pálcika és a főtt kukorica. Fogod, megmártod a kukoricát, lecsöpögteted, és mehet a morzsába. Mehet a forró olajba. Ne engedd el, tartsad még kézben, forgassad, majd aztán engedd le. Jön a következő. De nézzétek, a másik közben már kész is van. Ó, a gyönyörűség. Itt vannak a kukoricák, jöhet a szósz. Ketchup, mustár, majonéz, lilahagyma, kapor. Só. És meg vagyunk a parti. Let's go. Szezámmag. És ham.